Sziasztok srácok, a mai videóban megyünk playbe. Ebben a videóban csak playbe megyünk. Szóval értitek. Csak hát ez most bekerülni nem jó vagyok. Az lehet, hogy két, így hátra van valami már. Micsoda valami vizes szín. Az egy jég. Azt értem. Konkrét jég. Hát de ez mondjuk meg hó. Hát az a jég. Megyünk. Oké. Miért? Gyerünk. A hó hamarabb olvad vízni. És a hó? Az meg hagyott fehér. Menjünk. Na jó, oké. Megyek a Volkájára, hogy itt vágynak igazából. Hát már, bocsi srácok, hogy késtem, már nem annyira figyeltem. Szóval srácok. Akkor jobb a víz, mint a tűz. Ha meg vesztek, akkor ugyanolyan jó. Nézzük meg, hogy nem kell bizkurálni, gali. Gali. Tava, away the bowen, tawatissimo darling. Ugyanaz a skinne van, mint én, srácok, Jump Glitch. Megyünk playbe, csak a play. Csak a play. Nem hiszem a play-t. Megyünk, a Typholt utálom. Szóval lehet, hogy nem is fogok beérni. Srácok, imádlak titeket. Vigyük a pályát. Visszük a pályát, már megint, ugye? Már megint visszük. Visszük. De srácok, biztossatok egy lájkkal. Gombbal, az egy nagy bíztatás. Na. Kövesse a Jézus útját, és találja meg a dolgát. Jézus Krisztusnak az útját találják, és az ő szabályzatát a Bibliában. És hogyha betegek, akkor gyógyuljanak meg. Ámen. Az Atya Fiat nevében ámen. Vigyük, srácok! Easy továbbjutás. Easy peasy, cheesy peasy. Srácok, nagyon jók vagyunk. A legutálatosabb pálya a lézert részsel. Én nem annyira szeretem, de attól még valaki szereti. Dur egy kocka, ott van hát égés senki. La. Úgy itt közben elénekelgetem magam. Ez már durván megy a lízert részsel. Hát srácok. De srácok, miért? Jó, hátra nem figyeltem, jó?
ennyi lett volna a lényeg a videónak. Sziasztok, srácok!